Aha, gondolom, hogy rengeteg pizzát ettél már, de lefogadom, hogy ilyen finomat még soha. Megmutatom, hogy készítsd el életed legfinomabb pizzáját. Mini lábas, bele 200 ml tej, kicsit visszaveszek a pofámból, mert ez belement a bugyimba. A tejbe egy evőkanál cukor. Ezt takaréklángon fölraktuk a tűzhelyre. Figyeld a kis ujjacskáddal, langyos legyen, ne forró, langyos legyen a tej. Kávészünet. Ha langyos, levesszük a tűzről, belemorzsolunk 20 g élesztőt, nem porélesztőt, normál élesztőt. És hagyjuk 10 percig fedő alatt felfutni. Kelesztőt áll, nem muszáj, de jó, ha van. Addig ebbe összerakjuk a többi hozzávalót. 400 g liszt, nem muszáj pizzaliszt, lehet sima liszt is, nekem most ez van itthon. 100 ml víz, egy kis kanál só, és egy evőkanál olaj. Bizony. Jó, ez most még így néz ki, ez pedig így néz ki, ha megkelt. Összeöntjük őket, szépen óvatosan, és lehet kezdeni dagasztani. Jó, én raktam bele még egy kis lisztet, mert úgy tűnik, hogy a pizzalisztből egy kicsit több kell, hogy megkapjuk a megfelelő állagot. Szórj a tészta alá, és a tetejére egy kis lisztet. Oké, és most lefedjük, és hagyjuk állni, körülbelül egy óra múlva meg is kell. Utána jöhet a nyújtás, és a díszítés, és a sütés, és az evés. Pápa egy óra múlva. Na, mi addig csobbantunk egyet, nektek is ezt ajánlom, hűsítsétek le a testeteket, addig ilyen szépen megkelt. Ezt most ketté fogom vágni. Nyers tészta. És ebből 2 ilyen közepes méretű pizza lesz. Öntünk egy kis olajat a kezünkre. Ezzel szépen áttapogatjuk a tepsit is, majd kivesszük az első felét. Egy kicsit kinyújtjuk, és így szépen beleigazítjuk a tepsibe. Ezt fordítva is megnézni. És akkor jöhet a díszítés. Jöhet a pizzakrém. Én egy egész tubussal el szoktam használni erre a 2 pizzára. Mi ezzel a kis kolbival szeretjük a legjobban. Úgyhogy ezt jó sűrű rárakom. Akkor most mindennek a lelke, sajteszelés. Ennyit csinál. Ez a legfontosabb az egészben. Hát persze, szerelem. Lehet egyébként a szélébe is sajtot rakni, mert elég vastag tésztájú. Azt mondjuk adom. Mi most nem fogunk kicsim, mert az sok munka. De rakhatunk, hogyha Nem, de éhesek vagyunk. rakhatunk. Erre így el szoktam használni 1,5. Hoppá. Bazd meg. 1,5 zacskó kis kolbit. Erre jöhet a kukorica.